Üdvözlök mindenkit, sziasztok! A következő témánk a korrekció. Hogyan javítsuk otthonunkat, hogyan korrigáljuk a teret a Sztapatya Véda tudománya által. Azt már gondolom mindenki tapasztalta, hogy különböző méretű szobáknak különböző vízhangjuk van. A hang rezgés, és nem mindig halljuk, csupán érezzük. Azt se halljuk feltétlenül, ha valaki jókedvű, vagy épp szomorú, de érezzük a rezgésén. A teret pontosan be lehet állítani stabilan, csak jó rezgésekre. Az elv nagyon hasonló, mint egy ruhánál, ami ha nem megfelelő méretű, túl kicsi vagy túl nagy, nem jó szabású, bizony kényelmetlen lesz, és nem érezzük jól magunkat benne. Ilyenkor hiába teszünk a zsebünkbe egy jantrát, vagy mantrázgatunk, aminek valamilyen hatása lehet is, de amíg hordjuk, a ruha kényelmetlen és kellemetlen marad. Ez a tudomány, mint egy szabó ruhát, teljesen az egyénre szabja a teret, hogy az számára sokáig kellemes és gyümölcsöző legyen. Nem mindenkinek adatott a lehetőség, hogy új épületet hozzon létre, vagy ami még nehezebb, hogy egy olyat találjon, ami számára tökéletes. Néhány épületben viszont adódhat a lehetőség, hogy 4 megfelelő méretre szabott sarok által létrehozzunk egy teljesen új teret. Pontos méreteiből adódóan az új tér matematikailag a lehető legkedvezőbb közös nevezőre, harmóniába kerül az egyénnel, amely új rezgés az épület meglévő életminőségre gyakorolt negatív hatásait is felülírja, javítja. Tehát az új tér az egyénnel, illetve egyénekkel onnantól harmóniában és támogatóan rezeg. A mértékegység a hullámhoz, ami annak is a kulcsa, ha több egyén adott, mondjuk egy családban, melyek hullámhosszan nem teljesen harmonikus, az új térrel mindannyian harmóniába kerülhetnek. Ezt nevezi a vastu amúgy sorsjavításnak. Az ilyen megfelelően kialakított új tér képes akár a negatív földsugárzási hatásokat és vízzérrel kapcsolatos problémákat semlegesíteni, illetve a hartmahálót rendezni. Ehhez csupán nagyon pontosan el kell őket helyezni egy épületben, egy szobában, vagy ahol kívánt az új rezonancia. Ha olyan új teret hozunk létre, amiben falak már vannak, akkor azokat a falakat ellenőrizni kell, hogy nem zavarnak-e az új téren belül. A helyiségek elosztása az új térben is mérvadó, mivel ajánlott, hogy a főzési és az alvási lehetőség adott legyen benne. Egy lakás korrigálásánál esélyes, hogy a nem tartó falakat mozgatni kell, és esetleg a bejárati ajtót máshová helyezni szükséges. Egy épületnek vagy egy helyiségnek odatolódik a közepe, ahol az új tér közepe található. Ez nagyon előnyös tud lenni, mert el lehet úgy helyezni az új közepét a térnek, hogy onnan a meglévő épület vagy helyiség a kedvező irányokba bővüljön. Általánosítás itt nincsen, mindenkire más méretek lehetnek érvényesek, illetve az adott helytől is függő, hogy mekkorák a sarkok és milyen távolságban vannak egymástól. Adódhat választási lehetőség is, ami miatt ez személyre szabódik. Vannak olyan esetek, ahol meglévő falak vagy egyéb objektumok miatt egy sarok már adott, és csak 3 új sarok kell a kiegészítéshez, hogy a tér minősége változzon. Fontos, hogy a meglévő sarok 90 fokos legyen, és a fal pontosan függőleges. A jelenlegi példában egy ilyen eset látható. Egy ilyen tér ugyanúgy, mint egy vastuépület, akár 1000 évig is élhet, védheti és támogathatja a lakóit. Hatása egy ilyen korrekciónak általában maximum 2 hónapon belül tapasztalható. Minden épületre van egy alapszabály, mégpedig az épület orientációja, ami döntő tényező, hogy érdemes-e ilyen módon korrigálni. Az orientációról az előző videóban már tartottam bemutatót. Bővebb információért keressenek bizalommal. Köszönöm a figyelmet, és folytatjuk.